Hungría se ha destacado mucho de los demás países europeos que han caído en el globalismo, ya que su figura principal, Viktor Orbán, ha protegido a su nación para que no reciba a millones de inmigrantes de quinto mundo como lo han hecho el resto de países. Es por eso que Hungría es uno de los pocos países que quedan en pie. Azokban az országokban, ahol tömegével érkeznek a migránsok, ott az élet megváltozott. Tőlünk kérdezni, hogy miért engedtük, hogy megváltozzanak az országaink. Miért engedtük, hogy megváltozzon Európa? También Viktor Orbán se ha encargado directamente de ser una de las personas que le daba talla a George Soros, que es uno de los multimillonarios que financia muchas organizaciones internacionales que son las encargadas, entre otras cosas, de meter a invasores en Europa. Harcolni fogunk az ellen, amit Soros György birodalma Magyarországgal tesz és tenni akar. Ez a mi hazánk, ez a mi életünk, nincs nekünk másik, ezért küzdeni fogunk érte a végsőkig, és nem adjuk fel soha. Legnagyobb veszély, hogy bevándorlók milliói fenyegetnek délről, és Európa vezetői összefogva egy milliárdos spekulánssal nem a határokat akarják megvédeni, hanem a bevándorlókat akarják beengedni. Ez az igazság.